A jelzőtábla felismeréssel működő sebesség túllépése figyelmeztető rendszer a visszapillantó tükör mögött a szélvédőn található kamera révén észleli sebességkorlátozás jelzőtábláit, és a kijelző egységgel megjeleníti a megengedett sebességet. A rendszer a navigációs rendszer adatait is használja, ha van ilyen a gépkocsiban. Amikor a rendszer észlel egy sebességjelző táblát vagy hasonló jelzést, megjeleníti azt a kijelző egységen. Ha túllépi a sebességhatárt, a tábla körüli kör villogni kezd, hogy lassításra ösztönözze önt. Ezen kívül, ha a sebességkorlátozó, a sebességtartó automatika vagy az adaptív sebességtartó automatika be van kapcsolva, ezt a gombot megnyomva beállíthatja a sebességkorlátozás alapértékét a közlekedési táblákon észlelt sebességhez. Ha olyan országban vezet, ahol más mértékegységrendszert használnak, akkor a navigációs rendszer adatai alapján a kijelző egységen megjelenik a megfelelő sebességkorlátozás. Azokban az országokban, ahol esőben bizonyos utakon csökkentik a sebességkorlátot, a rendszer képes módosítani a korlátozott sebességet, ha az ablaktörlők néhány másodperce már működnek. A jelzőtábla felismerési funkció kikapcsolásához lépjen be az Open AirLink rendszer középső képernyőjén a gépkocsi menübe. És válassza ki a vezetés támogató rendszerek elemet. Nyissa meg a sebesség beállítása menüt, és válassza ki a sebességkorlátozások megjelenítése elemet. Csúsztassa el az ujját a képernyőn a sebességkorlátozás és a riasztás kiváltás közötti különbség beállításához. Ha a gépkocsi rendelkezik adaptív sebességtartó automatikával, ezt a sebességkorlátozás jelző táblákat előrejelző rendszerrel együtt is használhatja. A rendszer ezután a navigációs rendszer online térkép adatait és a kamera adatait felhasználva előre jelezni fogja a sebességkorlátozás értékének változásait. A haladási sebesség ekkor fokozatosan módosul, hogy megfeleljen a megengedett sebességértéknek anélkül, hogy bármit is tennie kellene. Az úton található jelzőtáblák előrejelzéséhez jelölje be az adaptív sebességtartó automatika menüben az útviszonyok lehetőséget. A rendszer a földrajzi hely meghatározási és az online térkép adatok segítségével előrejelzi a közelgő kanyart vagy körforgalmat, és ehhez igazítja automatikusan a haladási sebességet. A rendszer megfelelő működésének biztosítása érdekében ügyeljen rá, hogy a kamerát ne takarja szennyeződés, például sár vagy hó. Bizonyos körülmények között, például gyenge láthatóságnál, nehezen olvasható, sérült vagy rosszul elhelyezett táblák esetén előfordulhat, hogy a funkció átmenetileg nem fog működni. Végezetül vegye figyelembe, hogy a jelzőtábla felismerő és sebesség túllépése figyelmeztető rendszer nem helyettesítheti a vezető éberségét. Mindig figyeljen a forgalmi körülményekre és a környezetére.